Üdvözöljük a Preceptor PTXL online oktatóanyagaiban. Ebben az oktatóanyagban bemutatjuk, hogy hogyan kell telepíteni és beállítani a Preceptor PTXL-t. Miután letöltötte a telepítőt, csomagolja ki a fájlokat és keresse meg a Setup.exe telepítő programot. Futtassa ezt a fájlt és kövesse az alapértelmezett beállításokat. A Preceptor PTXL telepítése után indítsa el az alkalmazást a Start menüből. A Preceptor PTXL a Windows Start gomb megnyomásával az Intervision mappán belül található, a mappán belül pedig ki kell választani a Preceptor PTXL nevű fájlt. Ha jobb gombbal kattint rá, akkor rögzítheti a tálcán és elhelyezheti az asztalon is. A Preceptor PTXL első indításakor nincs beállítva felhasználó, ezért a megadott ideiglenes felhasználót kell használnia. Írja be az admin temp nevet a username mezőbe és gépelje be a telepítési dokumentumban feltüntetett jelszót. Felhívjuk a figyelmét, hogy ez a bejelentkezés csak akkor működik, ha nincsenek felhasználók beállítva az adatbázisban, és érvényet veszti, amint az első felhasználót regisztrálja a rendszerébe. Ezután be kell állítania egy új admin felhasználót. Írja be az új admin felhasználó nevét és jelszavát. Ne feledje, hogy a jelszónak legalább 8 nagy és kisbetűből és legalább egy számból kell állnia. A jelszó megadása után kattintson az Add New User gombra. A felhasználó létrejötte után szerepeket rendelhet hozzá a felhasználóhoz. Válassza ki a felhasználó nevet a jobb oldali legördülő menüből, és válassza ki a felhasználó szerepkörét. Ehhez a felhasználóhoz ki kell választani a User Admin lehetőséget, különben nem fog tudni további felhasználókat hozzáadni. Ebben a példában az összes szerepet ki fogjuk választani. Ha üresen hagyja a jelszó mezőt, akkor a felhasználó jelszava nem fog módosulni. Kattintson az Update User gombra, és a szerepkörök be lesznek állítva a felhasználó számára. Kattintson a bal felső sarokban található Users menüre, és válassza a Logout lehetőséget. Most bejelentkezhet az imént létrehozott felhasználói fiókba. Felhívjuk figyelmét, hogy az első alkalommal használt admin temp felhasználó már nem érvényes. A Settings és a Printer Settings lapon megadhatja az ODV kamera IP címét, amely alapértelmezés szerint http://10.20.30.40. A számítógépen meg kell adnia az adapter beállításait a PC-n lévő második Ethernet PCI kártya számára, hogy az kompatibilis legyen az ODV-vel. Módosítsa az IP címet, hogy 10.20.30.45 legyen. A jobb alsó sarokban most egy zölden villogó lámpát kell látnia, amely jelzi, hogy az ODV kamera csatlakoztatva van. Felhívjuk figyelmét, hogy ha frissítenie kell az ODV IP címét, akkor újra kell indítania a PTXL-t. Ahhoz, hogy futtathasson egy nyomtatási köteget, szüksége lesz egy licenszkulcsra. Válassza a System Info fület. Másolja ki a licenszkódot és küldje el e-mailben a support@preceptor-ptxl.com címre. Miután megkapta a licenszkulcsot, másolja ki és illessze ide be azt, majd nyomja meg az Update License Key gombot. Most már futtathat nyomtatási kötegeket.
A Station Settings fülön konfigurálhatja az állomás nevét, a naplózási szintet és a forrást, fix vagy nem. A System Settings lapon megadhatja annak a mappának az alapértelmezett elérési útját, ahol automatikusan szeretné tárolni a kötegek egyeztetési jelentéseit, és hogy mely képeket szeretné menteni. Megváltoztathatja a termékek hivatkozási neveit is, hogy azok értelmezhetőek és felismerhetőek legyenek a vállalkozása számára. Végül fontos, hogy helyesen állítsa be a szerver beállításait az SQL Database fülön. Ha úgy gondolja, hogy megfelelő beállításokkal rendelkezik, tesztelheti a kapcsolatot. Ezen a lapon törölheti az összes kötegelt futtatási adatot is, de ezt kezelje különös óvatossággal. Köszönjük a figyelmet! Reméljük, hogy ez az útmutató hasznos volt, és hogy örömmel használja majd a Preceptor PTXL-t.